Nos, egy fodrászatban ülök, és bízom a lehető legjobb végeredményben, mert ez így már tarthatatlan. Hát jelentkezem majd utána. Ő lesz egyébként a mester. Igen, az, akinek Skrillex frizurája van. Gyanítom, hogy Bence majd meg fog bocsátani nekem. Ki az a rejtélyes? Bence nem szerkesztőségünk tagja, hanem a fodrászom. Hát Bence, nem vagy itt Szöulban, lecseréltelek. Egy kedves koreai úriemberre. Hidd el, hogy bármilyen lesz a végeredmény, én visszatérek. Hát ennél jobb zenére nem is lehetne kisétálni egy szöuli fodrászatból. Nagyon-nagyon szépen köszönöm egyébként, egész jól sikerült az úriembernek a mutatvány, de hát persze most nem egy, bocsánat a kifejezésért, dzsunga fodrászatban voltunk, úgyhogy Bencém, az az egyetlen szerencsét, hogy Budapesten élsz, amúgy ide járnék. Na, ennyit a fodrászatról, meg ennyit a hajvágásról, így is több időt töltöttünk vele, mint amennyit kellett volna. Még egyszer mondom, tehát nyugodtan lehet Szöulban hajat vágatni.